bárna, felősincsen mégis esik az eső. Nem vagy babám igaz szívű szerető, mert ha igaz szívű szerető volnál, közel lakon többször meglátogatnál. Mert ha igaz szívű szerető volnál, közel lakon többször meglátogatnál. Kislányoknak csak a derekán, kapuvári kislányoknak csak a derekán, korona a napszáma, mégis fodros az önnája. Csak a derekán, kapuvári menyecskéknek csak a derekán, kapuvári menyecskéknek csak a derekán. Egész héten koplalnak, mégis mindent hordanak. Csak a derekán, egész héten koplalnak, mégis mindent hordanak. Csak a derekán. Kapuvának falujában mindig rólam beszélnek, jó híremet, rossz híremet terjesztenek a szélnek. Jó híremet, rossz híremet terjesztenek el az útjára, de meg kedves kis angyalom, ne hallgass már szavára. Jó híremet, rossz híremet terjesztenek el az útjára, de meg kedves kis angyalom, ne hallgass már szavára. Erdő, viharosi erdő, jaj, de messzire ellátszik. Közepében, két sarkában, két szárnyos marit virágzik. Egyik hajlik a vállamra, másik a babáméra. Csak azt tudnám, Anna legény, kié leszek-e valaha. Egyik hajlik a vállamra, másik a babáméra. Csak azt tudnám, Anna legény, kié leszek-e valaha. Hosszú farka, fényes tolla van a fecske madárnak, nincsen párja, kapuváron a lánynak. Piros cipőt húz a lábára, sárga csókkal űrhajába, kapuvári legényeknek fáj a szívem utána. Piros cipőt húz a lábára, sárga csókkal űrhajába, kapuvári legényeknek fáj a szívem utána. Szeretettel köszöntjük kedves nézőinket ebben a rendhagyó gasztrosóban. Rendhagyó ez a gasztrosó, hiszen az egy show műsor bemutatja önöknek Kapuvár népviseletét, népzenéjét, néptáncát és gasztronómiáját. És akik ebben segítségünkre lesznek, a Pro Urbe díjjal kitüntetett Kapuvári Hagyományőrző Nyugdíjas Klub, a zenét pedig a fiatal tehetség Fodor Krisztián szolgáltatja. A gasztronómiát pedig mi, a kapuvári izvadászak mutatjuk be. Kapuvári zene, kapuvári tánc, kapuvári népviselet és Kapuvár talán leghíresebb étele a kapuvári böllérmáj, amelynek az alapanyaga a finomra vágott hagyma, a ceruzavékonyságú csikokra felvágott sertésmáj, a megtisztított sertésvelő, fűszerei pedig a Major Anna, fehérbors, fekete bors, jó minőségű őrölt piros paprika, illetve majd a legvégén a só. Most kezdődjék el a főzésünk, de ahogy önök addig is unatkozzanak, kedves nézőink,
Nézzék tovább műsorunkat! Nincsen madár a testénél, kapuvári menyecskénél, elhajtja a szoknyát érni, fehér lába szára kifeléli. Nincsen madár a fecskénél, kapuvári menyecskénél, nem menyecske, ki nem csalta, ki az urát többször harcolt, meg nem csalja. Volt szeretőm 13, tizen hagyott, maradt 3, kettőben csak maradt még egy, azt az egyet én csalom meg. Kettőben csak maradt még egy, azt az egyet én csalom meg. Ha még egyszer 20 esztendős lennék, kapuvári legény szeretője nem lennék. Kapuvári legény szívének az beátkozott szerelme, az vitt engem a sötétség fenekére. Az én rózsám hazacári szoknyája, megakadt a csipkebokor ágában, csipkebokor keresztbe a hazacári szoknyában, meg akarom ölni a babába. Nagy csillagom, ha beszélni tudnának, a lányokról mindent elmondanának, milyenek a lányok a sötétben, belerülnek a legénynek az ölébe. Elmondanák, milyenek a lányok a sötétben, belerülnek a legénynek az ölébe. Utca, kapuvári utca, utoljára végig megyek rajta, utoljára megállok egy házban, az én kedves kis angyalom rácsos kapujánál. Kiski babám, rácsos kis kapura, helyezd be a kedves galambónak, hadd beszéljek vélem utoljára, itt hagyom a falutokat, ha már nem sokára. Hadd beszéljek vélem utoljára, itt hagyom a falutokat, ha már nem sokára. Készül ez a csodálatos étel, amelynek eredete az egykori gulyáscsárda, illetve annak vezetőjéhez, Orbán József úrnak a nevéhez fűződik. Ebben a szakaszban most a megdíszelt hagymára rátesszük a májat, és addig sütjük, amíg a máj kívül és belül teljesen kifehéredik. És említettem a gulyáscsárdát, amely fontos találkozóhelye volt valamikor a kapuvári fiatalságnak, hiszen rendszeresen összejöttek ott szórakozni, különösen búcsú alkalmával, hiszen a Szent Anna napján tartották a kapuvári búcsút. És tudják önök, hogy mit csináltak a kapuvári lányok a búcsúba? Kérem, nézzék meg azt is! Lányok, kapuvári lányok, közületek csak egyet sajnálok, ha hazamentek a rózsaboltnak, éjjel-nappal a kalapon hordoznak, este
A máj kellően elősült ahhoz, hogy rátegyük a velőt, illetve rátegyük a már korábban említett fűszereket, történetesen a majorannát. Magyarannából sokat kell tenni, mint általában minden belsőségre. Fehér borsot, fekete borsot, és a világhírű magyar piros paprikát, és most készre főzzük az ételünket. Bizonyára Kapuvárnak nagyon sok nevezetességét hallottak már, de az, hogy kapuvári tánc, mindenkinek mi is jutatna más eszébe, mint a híres kapuvári verbungos. Ételünk elkészült, melyet időközben megsóztunk, így most már teljesen készen van. És elfogyasztásához valamennyiüknek nagyon jó étvágyat kívánunk.